napig ez a hivatalos álláspont. Semmi helyesbítés nem volt. Na most én ugyan elég pikírt hangon válaszoltam rá, de méghozzá 2 folytatásban, de utána egy olyan viszont válasz jött, ami szabályosan lefasisztázott bennünket. De szó szerint, ami nem volt egy veszélytelen dolog 73-ban. Tehát lehetett érezni, hogy egy nagyon érzékeny pontot érintettünk meg. Mert hogyha ez nem csak esőtől védő bádog tető, akkor itt elkezdi az ember kérdezni, hát akkor mi? És akkor kiderül, hogy ennek a kereszt alakzatnak minden további mellékjellel együtt, hát nem biztos, hogy egyetlen forrása van az írott szöveg. Sőt, nagyon úgy néz ki, hogy egyáltalán nem is ott van a forrása. És hát Kártai Mihály meg épp ezt próbálta az ő cikkében, pedig annak nem ezek a keresztek voltak a főszereplői, de óhatatlanul bejöttek a képbe. És abban a pillanatban lavina indul el. Na most ennek a lavinának, hát ha egyszer elindul, hát nagyon nehéz megállítani. Például egyik ilyen állomása lehet mondjuk egy püspöki körlevél. Kész. Ugyanezen az útvonalon van. Teljes. Semmivel több megértést nem mutat tények iránt. Tehát ne felejtsük el, annak a tartalmában nagyon sok megfontolandó dolog van. Csak egyet felejtünk el. Ezt úgy is el lehet érni, hogy én előbb beépítem a provokátorokat, azokkal lejáratom az ősvallást, majd utána keményen megbírálom az egészet, mint olyant. És nagyon úgy néz ki, hogy ez a helyzet. Tehát aki mondjuk ott volt Bösztörpusztán, vagy korábban ilyen megnyilatkozásoknál, az látta, hogy hát gyerekem, hát ne jázd meg az agyat, hát látom rajtad, hogy provokátor vagy. Hát innentől kezdve, körülbelül 2 hónapon belül biztos, hogy jön majd az elítélés, hogy most ez a politika csúcsáról jön, vagy a vallás csúcsáról, ennek majdnem nincs jelentősége, mert ezek a hátunk mögött összeröhögnek, már elnézést a kifejezésért. Tehát ez azt jelenti, hogy ma már nem a hatalom a legveszélyesebb, hanem a bocskai ruhába öltözött provokátor. És ezek bizony működnek keményen. Na mindegy, ezeket is túl fogjuk élni. Tehát lényeg az, hogy ez volt az alapállapot. Tehát itt pontosan lehet látni, hogy az igazság napja az tényleg napszerűen jelentkezik a hétköznapi életben. Így süt be mondjuk a veleméri templomba, így világítja meg a kazettákat. Tehát itt nincs olyan, hogy ettől eddig természettudomány, utána szünet, kicsöngettek, becsöngetnek, innentől kezdve meg vallás. Nem így van. Mehetünk már is tovább. Na most hol kezdődik a gond? Itt kezdődik a gond. Ugyanabban a skanzenben, tehát ugyanaz a zalaegerszegi Göcsei skanzen, mit csinálnak? Hát ez már annyira lepusztult ez a központ, meg olyan snasz, bádogból, ugyan már nagyon szépen faragott. Fel is szentelték, fölteszi, kész, már nem működik. Tehát itt bejött egy teljesen más valóságszint, ez már ember, de úgy ember, hogy fölmászott ide, aztán megtartották. Tehát egy teljesen más szint, ez már nem nap, nem igazság napja, hanem egy ember, már lehet megkérni, ki volt apuka, ki volt anyuka, akkor most pártus volt, vagy zsidó volt, és akkor már lehet szépen egymásra uszítani. Ott vannak a Szent Istvánosok, itt koppányosok, itt zsidósok, elnézést, itt a pártusosok. Tehát lehet. Mert innentől kezdve majdnem, hogy kötelező ezt föltenni. Tehát már szét van verve a rendszer, ő neki, tisztelet minden szobrászi tudásnak, de ennek már ehhez semmi köze nincs. Ő soha nem fog ide fölmenni. Ő nem ilyen formában fog ide leereszkedni. Tehát abban a pillanatban szétverődött egy rendszer. Ennyire egyszerű a dolog. Mehetünk már is tovább. És akkor jön az utolsó fázis, egy hosszú út, de majd ennek egy másik vonatkozásában még bele fogunk nézni. Ez Berlinben van fölvéve. Tehát azért maradjunk egy kicsit német nyelvterületen. És akkor itt van Krisztus ekkora. És a kedves adományozók, azok meg ekkorák. Most akkor ki a főszereplő? Tehát gyönyörűen lehet látni. Ez a reneszánsz, itt már benne vagyunk a barokkban,
De jól lehet látni, majd fogom mutatni egy másik képtípusnak a kapcsán. Gyönyörűen lehet látni, elején ilyen picike, aztán már ekkora, aztán már ő a nagyobb. Tehát ezt jelenti az, hogy hát gyerekek, hát pénzem van, a rohadt életben. Hát miért ne én legyek a nagyobb? Megfizetem. Hát mi az akadálya? Elcsapom a papot, ha ezt nem helyesli. Tehát megvan a lehetősége rá. Hát én fizetem. Mehetünk tovább. Na most említettem ugye a kínzás jelenet az elsőnek kapcsán, hogy még erre vissza fogunk térni. Tehát nagyon magas szintű reneszánsz, emlékszünk még rá, ezt vetítettem már így egymás mellett, tehát valahol a végén a múltkori anyagnak. Tehát ez a bizonyos úgynevezett tövis koronázás. Azt is megbeszéltük, hogy a szerencsétlen Tícián érzi, hogy itt nagy gondok vannak. Hát, ha én tövis koronát föl akarok tenni, tessék hazamenni, modellezni. Nem lehet így föltenni, semmi módon. Tehát 100 gyereket összegyűjtök, elmondom, hogy a tövis korona ilyen, a bácsi ilyen, és akkor rajzold le. Hát mindent lerajzolhatnak, de ilyet biztos nem fognak lerajzolni. Hogy 2 ilyen hatalmas rúddal, az egyik az ilyen irányból, a másik ilyen irányból. Tehát nem lehet föltenni. Föltenni semmiképpen, kínozni meg, hát ennél sokkal eredményesebben lehetne. Semmiféle magyarázat közvetlenül ehhez a cselekményhez nem kapcsolható. Mehetünk már is tovább. És akkor 1-2-t, hát ez már olyan, hogy egyszerűen lehet látni. Hát ez egy szentélynek a keresztboltozott, tehát tökéletesen lehet látni. És itt tűnik föl a lemenő nap. Tehát ennek egy napvizsgáló rendszer az előképe, és hogy itt valóban lemenő napról van szó, ez nem csak azért, mert ismerem a történetet, hogy ez mondjuk nem a dzsembori Jézus életében, hanem ez már a lehanyatlásnak a kezdetet, ez a passiónak az egyik fázisa, utána már tényleg a halál, a földi értelemben vett halál következik, hanem itt arról is lehet tudni, hogy ha én tüskés, tehát tövisesnek adom ezt a koronát, az azt jelenti, hogy itt már szúr a fény. Tehát ez nem a teremtő fény, hanem az, ami még vissza nyomja a sugarait, de ezek a sugarak már nem életet hoznak, hanem életet szúrnak szó szerint. Tehát így szokták megjeleníteni azt, amikor már az élet nem, tehát a nap nem teremtő jellegű sugárzása, hanem a lemenő napnak egy ilyen fájdalmas sugárzásával találkozunk. És nagyon lényeges, hogy 2 fogja, tehát szabályszerűen tartja ezt az építményt. Mehetünk már is tovább. És akkor még 1-2. Ezek az előző kép is, meg ez is a Varsói Nemzeti Múzeumban van, azért, mert nem mindig a legismertebb képeket vetítsük, hát rengeteg van ilyenből. Ezeket általában nem szokták ismerni. Tehát teljesen szépen tisztán rajzolódnak ki, és itt pedig ez a Kassai dómnak a passi oltáráról van, és akkor lehet látni, hogy itt előtte egy nagyon furcsa mozdulattal, általában térdel valaki, rengeteg ilyen kép van, és egy nagyon furcsa mozdulatot tesz. Kézmozdulatot. Erre mondják, csúfolja Jézust. És akkor az ember ugye tűnődik, a gyerekkorunkban mi sokat csúfolottunk, soha se ilyen mozdulattal. Nem vagytok elég műveltek. Tehát viszont ez a mozdulat meg ismerős máshonnan. És a térdelést pedig, hát aki már fényképezett mondjuk mostoha körülmények közt, mondjuk a Tasszili fennsíkon, akkor azt tudja, hogy ha azt akarom, hogy ne mozduljon be a fénykép, tehát fixálni akarok, akkor letérdek. Ez a legbiztosabb. Féltérdre ereszkedem, és így fényképezek. És akkor az nem fog bemozdulni. Mehetünk tovább. És akkor egyszer csak rájön az ember, de hát ismerem ezt a kéztartást. Tehát teljesen a legrégibb idők, tehát ez mondjuk nem a legrégibb, Mezopotámia, de már az asszír korból. És ez tényleg oltár, itt nincs mese. És lehet látni magán az oltáron az oltárnak a képét, mert azért már ez egy eléggé elfajult szakasza a mezopotámiai műveltségnek, és akkor lehet látni, hogy mi itt a tét. Ha ide egy tükröt képzelek, nem nagyon kell képzelni, mert itt van egy kis vízszintes mozzanat, amit csak tart az ujj. Akkor azt nézem föl, és akkor mit figyelek? Hát természetesen azt, amit ezzel a rozettával megjelölök, ez pedig direkt módon. Tehát a 2-nél ezeket kiszerkesztettük valaha, tehát lehet elég tisztán érzékelni.
Tehát miről van szó? Megfigyel, nem csúfolja, megfigyeli. Na most amikor mondjuk egy napfogyatkozás van, akkor én csúfolom a napot, hogyha ilyen kormos tükrön keresztül nézem. Tehát itt szó sincs róla, hát ezek alapvető, kérném a következőt, mozdulatok. Hát ugyanezt csinálják ugye azon a bajói kárpiton, amin üstököst figyelnek meg. Tehát pontosan ismerjük ezt a mozdulatot. Ez azt jelenti, hogy a lemenő napnak, mint az igazság napjának a megfigyelése, ez a nap megfigyelésnek a rendkívül ősi szertartását hozza be az igazság napjának most hétköznapi földi értelemben vett működésébe, és annak is a végjátékába természetesen. Tehát ennek hiába keresem az írott szövegben az előzményét, mert nem ott van. De ez megint olyan szem kell, amelyik nem vakítja önmagát azzal, hogy sola scriptura, tehát hogy csak az írás. Miért csak az írás, mikor van egy hatalmas hagyomány? Azért, mert az pogány. Na jó, hát itt nem lehet folytatni a beszélgetést. Akkor ez innentől idáig. Püspöki körlevél, innentől kezdve gondolkozunk. Tehát, és tényeket figyelembe veszünk. Tehát, Németh Lászlónak van a Galileai című drámája, nem tudom mennyire ismert. Ezek nem könnyű olvasmányok, de azért tudom javasolni. És abban mondja az egyik kardinális mondja, ott már nagyon sűrű a levegő, tehát itt arról van szó, hogy most megégetjük, vagy nem égetjük meg. És akkor kemény vita van, és akkor az egyik, aki hát talpig katolikus, tehát itt szó sincs semmiféle eretnekségről, és akkor azt mondja, hogy a vita hevében, nem vagyunk mi protestánsok, hogy saját fejünkkel gondolkozunk. És akkor az ember azt hiszi, hogy hát jó, hát Németh László, nem tudom már, hogy evangélikus vagy református volt, de hát akkor ezt most azért mondta, hogy lejáros a katolikus. Fenét. Hát bocsánat, hogyha nekem van elhivatás élményem, és az fölülről jön, akkor igenis rossz dolog a fejemmel gondolkozni, mert az lehet, hogy hétköznapi érveket számon tart, ez egyáltalán nem lejáratása a katolikus gondolkodásnak. Egyáltalán nem. Csak a mi agyunk keres állandóan ellenséget, és azt mondja, hogy mindjárt megnő protestán, akkor az már csak csúnya lehet. Tehát ez nagyon fontos, hogy ugyanakkor megőrződik mindaz, ami ebben a szenvedés történetnek a fájdalommal teli, tehát az, hogy emberré lett, mindent fájdalmat, ami emberileg elviselhető, elviselt, ez nagyon is benne marad, de ugyanakkor meg ott van, hogy hát egy rendkívül ősi szertartás. Mai napig igazság napjának nevezzük. Sol justitiae. De miért? Hát azért, mert a Föld felé közvetlenül fizikai értelemben a nap közvetíti a teremtő erőt legnagyobb mértékben, leglátványosabban, legépítőbben, és így tovább. Tehát nagyon is helyén való, hogyha én a nap tisztelet, nem imádat, a nap tisztelet és megfigyelés szertartását bizony komolyan veszem, nagyon is őrzöm, és nem engedem, hogy lecseréljék. Tehát az a Göcsei második számú kereszt, az pontosan megfelel annak az üveggyöngynek, amivel az indiánokat lefizették és elvették tőlük a valódi értékeket. Pontosan annak felel meg. Mehetünk tovább. És akkor ennek pedig itt van nálunk az előzmény. Tehát ha valaki ezt a dunántúli tükröst, ez Józsinak a tükrös, tehát még ismerjük a nevét is annak, aki készítette. Aki ezt a szertartást ismeri, hát az magyar szemmel tulajdonképpen lényegi összefüggéseket nem tud eltéveszteni. Akármilyen messzire mehet, ha kell, akkor elmegy az Atlanti-óceánig, ha kell, átmegy az óceánon, mert ezt a szertartási mozzanatot a világ eleje óta használják. Csak nem döbbennek rá, mert ott már késő észrevenni, ahol a látványértékben megfestett két bottal hadonászó figuránál tartok. Ott már késő, ott már nem áll rá a szem. Ha itt nem tudok ráhangolni, nem érzem, hogy miről van szó, ugyanis itt ez felel meg az igazság napjának. És ahhoz, hogy én egyáltalán észrevegyem, hogy nálam meg nála fontosabb lény is van, de csak akkor tud megnyilatkozni, ha mi ketten egymáshoz képest ideálisan viselkedünk. Akkor mögüle meg tud szólalni. De ha mi távolabb vagyunk, vagy túl közel, vagy verekszünk, vagy szidjuk egymást, nem tud megnyilatkozni. Csak ebben a kritikus helyzetben, de akkor úgy kell viselkedni. No, menjünk akkor tovább.
És hát ennek, hogy itt tényleg erről van szó, hát óriási az analógia anyaga. Hát ez történetesen egy kódex, pontosabban ez a kódex, azt hiszem Maria Becchiani, tehát ez egy mexikói, azt hiszem misztékektől, vagy mistékektől, ha jól ejtem. Pontosan itt van. Itt tényleg ezzel figyelték meg a csillagos eget. Tehát itt nem lehet mellé beszélni, és sok ilyen példa van. Tehát összegyűjtötték, ez már egy feldolgozásból való. Tehát rengeteg példája van. Azért mondom, hogy néha nem árt átmenni egy óceánon, mert a legközelebbi analógiája, ami Jóna Józsinknak, hát itt van, tessék parancsolni. És ennek mert ez annyira képírás, hogy nem lehet mellé beszélni. Na de ugyanezt csinálja, amikor csúfolja Jézust. És ilyen állapotba kell hozni tudni. Ennek az az előnye, hogy én tudom módosítani. Tehát attól függ, hogy milyen szűkre akarom szabni, ami azt is jelenti, hogy milyen rövid, vagy egymáshoz képest kezdő és végállapotot milyen szűkre akarom. Időben. Tehát ez néhány perc lesz, vagy egy óra lesz, vagy másfél nap lesz, tehát, mert attól függően állítom be. Mehetünk. És hát természetesen horizontra kell. Most a másik eset, mikor nem alatta figyelem, hanem fölötte. Ezt azt hiszem vetítettem még a múlt? Igen, ez még nem vetítettem már? Mert ez ugyanabból a templomból, Lochjából való. Csak ez hívjákjában van, a sekrestjéjében van. Mert emlékszünk még rá, lehetett volna a fegyvertárában is. De ez Szent Andrásnak Na most ez azért nagyon-nagyon fontos, mert ugyanezt a két szerszámot látjuk, még akár színes fametszeteken is, az úgynevezett Schmerzensmann, tehát a fájdalmak embere, ez maga Jézus Krisztus, csak ágyékkötőben a sír szélén ül, és a két összetett kezében az egyikben ezt, a másikban ezt adja, vagy hordozza. Tehát mintha egyik a másikat utánozza, nem egyik a másikat utánozza, hanem ez kétféle módja a világban történő megpróbáltatásoknak. Az egyik, amikor így sorba rakok dolgokat, és itt átkötöm, na ez melyik tulajdonságnak a képjele? Szűz. Hát ez gyötör bennünket ma. Megtanultad fiamácként? Nem. Na, akkor mars visszatanuld meg. Tehát van diplomája, kedvesem? Nincs, akkor mars a kukások közé. Tehát teljesen és csak is a megtanulható, tehát a sorba rendezett és ilyenként számon kért, itt szépen meg van kötve. A másiknál pedig a csillag, ezek mind csillagok. Tehát sehol annak nincs nyoma, hogy ezzel a két és csak ezzel a két korbácsféleséggel kínozták Jézust. Vagy akár mondjuk Szent András. Sőt, Szent Andrásnál egyáltalán nem írnak ilyenről, ott csak a kereszttel való kapcsolatáról írnak. Minden esetre itt gyönyörűen lehet látni, hát itt fölkelt, itt gyönyörűen látni. Tehát ez a fölkelésnek a mozzanata, nem a hanyatlásnak. És azt is lehet tudni, na melyik napon, na vajon melyik napon? November 30-án. Miért? Hát mert az Szent András napja. Tehát annyira pontosan, bármikor mi is megtehetnénk, és akkor miért kell idáig emelni, miért nem lehet a földszinten? Hát mert van egy parallaxis jelenség. Tehát a földszint közelében ott mindig torzul. Időben is torzul, alakban is torzul. Tehát meg kell várni, míg egy bizonyos magasságig fölér. És akkor tudom, hogy amit látok, azt most látom. Tehát most történik a dolog, és ha a formáját nézem, az olyan az a forma. Hát ezért kell mindig megemelni. Már akár a horizontot, tehát akár egy hegyvonulattal a távolban, ami lehetőleg egyenletes legyen, vagy egyszerűen egy templom fallal, ami arra nem jó, hogy a török majd megáll ott, és akkor azt mondja, ezt én nem tudom bevenni, mert macska hátán is át tudja ugrani, hanem arra való, hogy megemelje a horizontot, tehát én a keleti szentély ablakon gyönyörűen látom már abban az állapotában a napot, amikor már konkrétan abban a pillanatban látom, amikor ott van, és abban az alakban látom. De hát ezeken már rég túl kellene lennünk. Itt az a helyzet, hogy már ezekről mind van irodalom, nem csak magyar nyelven, ennyit még Nyugat-Európában is észrevesznek. Ez meg szintén egy finnországi példa, ez a Pühtei templomban van, és gyönyörűen lehet látni ehhez, tehát a felszentelési kereszthez viszonyítják, és saját maga is tarthatja ezt a keresztrudat, ez is Szent András egyébként.
Tehát gyönyörűen lehet látni, hogy mi az a minimális kellék, aminek a segítségével még tudom szakaszolni az időt, még számon tudom tartani a szentek ünnepét. Miért? Mert ahhoz képest fogom az életemet elrendezni. Tehát ahhoz képest fog vetni vagy aratni, ahhoz képest fog szüretelni, vagy tudom én metszeni, már nem sakterként, hanem, hogy hívják ott, szóval ilyen szőlőt például, és vagy hát egyéb gyümölcsfát. Tehát ezeknek a beosztása, ez nem csak hétköznapi értelemben vett munkát jelent, hanem erkölcsi értelemben vett magatartás fázist is. Mehetünk tovább. És akkor most egy megint magyar szemmel nézegetünk, magyar orral szagolgatunk. Tehát lényeg az, hogy csendélet hátán. Benne vagyunk nyakig a barokban, és megnézzük, hogy mi lesz itt a keresztény tanításból. Mi lesz itt? Ugye láttuk, hogy megnő a szerepe a megbízónak, tehát úgy is mondhatjuk a donátornak, mert ezt így nevezik hivatalosan, tehát aki ad valamit. Már nem magára, hanem pénzt. Tehát, hogy megvalósítható legyen egy épület, vagy azon belül kép, vagy oltár, vagy bármi. Na most itt van egy mellékszereplő, aki innentől főszereplővé válik. Miért? Mert ő a konyha tündér. Itt vannak a konyha örömei, és itt pedig háttérben Mária és Márta története. Na most akkor ebben főszereplő Jézus, vagy kis Pitiáner mellékszereplő. Na hát szóval, ezzé lett magyar hazátok. Ugye? Neve szégyen, neve átok, ezzé lett magyar hazátok. Ez egyébként Vörös Marti. Na, menjünk akkor tovább. És akkor másik kép. Ugyanebből a korból, itt már 1600-as években vagyunk, és akkor megint gyönyörű konyhatündér, óriási bőség. Itt már látunk dolgokat. Halak. De már ezt senki nem veszi komolyan. Tehát állítom, hogy ezen a kis társaságon kívül egész Európában senki nem figyelt föl eddig arra, hogy ez a halaknak a paradox helyzete, hogy tudniillik, ő a fontos, és ott megint Mária és Márta. És akkor kiderül, hogy már régen nem Mária a fontos. Hát az igazán fontos dolog az, amikor Mária nem itt van, hanem ott van. De ez kerül főszerepben a kép előterébe, és hatalmasra nevelve. Mehetünk tovább. És akkor egy harmadik. Ezeket csak azért mutatom, egyrészt, mert ugyanabban az albumból sikerült kifényképezni, másrészt pedig azért, mert nehogy azt higgyük, hogy egy-egy képet talál az ember, és akkor rohan vele, mint a kakas a személyromról a kis pénzdarabba. Ez egy alapmagatartás. És ezeket a képeket egymástól legfeljebb évtized választja el. Tehát itt ez a magatartás, hogy én vagyok a fontos. Ki az a Jézus? Tehát az ürügy még megvan, mert azért a címben ez szerepel, hogy Jézus foglalkozik Máriával, vagy Márta, Mária és Jézus, de már réges-régen nem erről van szó. És amikor megjelennek dolgok, azért még azt is figyeljük meg majd az utolsó képeken, hát ha eljutunk odáig, nagyon gyakran jelenik meg szőlő, és vagy tök, vagy dinnye. Teljesen mindegy, hogy tök vagy dinnye, mert ugyanaz az alapforma jelenik meg. Feltűnően hosszú ideig. És azt tudjuk, hogy ez nem a fővonalatnak, tehát ez nem az úgynevezett nagyegyházi vonalnak, ami hát magyarul ez ugye a judeokrisztiánizmust jelenti, nem annak a két legfontosabb. Ez a manikeizmusnak. És feltűnően hosszú ideig, hát majd az utolsó kép is ezt mutatja, ha odáig elérünk. Mehetünk tovább. És Velázquez, tehát a legnagyobbak is, hát ennek a kornak a gyermekei, csak ő azért hozzátesz valamit. Tehát itt van Jézus, és itt van Mária. És ott meg valaki, ezek külön értelmezendő dolgok, ez már kicsit elhúzná az időt. Itt pedig tulajdonképpen az a magatartásforma, tehát nem arról van szó, hogy ez most Márta, mert ez egy cselédlány, jól lehet látni, hanem az, hogy a szűz tulajdonság, szóval ő szorgalmas. Érthető? És a szorgalmasság, ő úgy gondolja, el fog vinni az üdvösséghez. Nem viszel. Automatikusan nem viszel. Tehát, ha nem tudsz személyes kapcsolatot létesíteni,
a megváltóval, akkor ő hiába pedálozik, ő hiába pucolja a krumplit. Én is szoktam. Jó, valószínű. Tehát a lényeg az, hogy nem vezet az üdvösséghez. Nem azt mondom, kedves férfitársak, hogy akkor ne pucoljunk krumplit, hanem az, hogy nem elég. Nem elég. Tehát ez egy egészen más. Ha az üdvösséget komolyan vesszük, akkor vigyázzunk, mert az eretnekségeknek egyik típusa éppen abból fakadt, hogy én automatikusan fogok üdvözülni, ha kellő mennyiségű jó tettet végzek. Hát nem fogok üdvözülni. Persze van egy másik véglet, hogy azt mondja, hogy semmi értelme, hogy jót tegyél. Semmi értelme, mert kegyelemből üdvözölünk. És akkor jön az, mondom, másik véglet, ez a véglet lesz, amit mondok, és akkor azt mondja, hogy ja, hát akkor nyugodtan elszedem az utolsó fillérjét is, hát mert úgyis kegyelemből üdvözölünk, és akkor reménykedem, hogy majd csak jön az a kegyelem valahogy. Tehát, hogy nincs köze ahhoz, hogy én jót teszek, vagy nem, annak, hogy üdvözölök, vagy nem. Ez meg így a másik nagy hazugság. Tehát, mert ott is van ám az európai közgondolkodásban a koppányosok, Szent Istvánosok. Tehát ez azt mondja, hogy csak jót tegyél, automatikusan üdvözölünk. Ezt meg ne törődj a jóval, csinálj, ami jól esik, kegyelemből fogsz üdvözölni. És akkor szépen megvan a kettő, lehet harcolni, akkor kitaláljuk ugye a röpcédulákat, akkor azt lehet sokszorosítani, és akkor megvan mindenkinek a maga betevője. Tehát minden esetben nagyon lényeges, és azért Velasquez nem volt akárki. Tehát itt szépen kiemel, de itt már nem veszi körül, sok minden más tessék megnézni. Ez ennek a kornak a rákfenéje. És ezt vegyétek nagyon komolyan. Tehát úgy néz rám, és ez pedig úgy a háttérből, hogy tényleg döbbenetes. Ez a legtipikusabb halakhelyzet. Tehát amikor öreg, már szülni képtelen, és egy fiatal, ez lehet akár egész fiatal is. Tehát ennek a kettőse a mesében jelenik meg, az is, ha csak más indikáció nincs, ami ezt keresztbe, ez általában a halaknak a megjelenítője. Mehetünk tovább. És akkor tulajdonképpen miről szólt eddig már nem az előadás, hát az szólt vagy nem szólt, de lényeg az, hogy a szűz. Na most a szűz rendkívül fontossá vált. Tehát ez egy nagyon híres, ez a Roger van den Weyden, ez az egyik legkiválóbb Németalföld. Itt még nincs Hollandia, nincs Belgium, itt még csak Németalföld van. 1400-as évek, tényleg nagyon kiváló. Ezt úgy hosszan lehet nézni ezt a képet, mert ez valóban lenyűgöző. És